Sziasztok, Bianca vagyok, a Kovász Tündér, üdvözöllek titeket a csatornámon. Sokan kértétek már, így hoztam a videót a kovásszal kapcsolatos hasznos tudnivalókról. Megpróbáltam a lényeget egy csokorba összeszedni. Nem vagyok pék, mivel nekem ez csak hobbi, és sokan ugyanígy vannak vele, ezért nem szakszavakkal, hanem egyszerű, józan paraszti ésszel próbálom a lényeget átadni nektek. A kovásznak is van több típusa, de ebbe sem mennék most bele, egyelőre maradjunk a sima egyszerű vadkovásznál. Az első és legfontosabb, mi is az a kovász. A kovász egy élő baktérium kultúra, liszt és víz keverékéből jön létre, vadélesztő és tejsav baktériumok vannak benne, később képbe jönnek az ecetsav baktériumok is. Lényegében a kovász fújja fel a kenyerünket, péktermékünket, ezért lesznek szép levegősek. Napi szinten foglalkozni kell vele, etetni kell, különben meghal. Idővel mindenkinek meg kell ismernie a saját kovászát, hogy mikor szükséges etetni és mikor lehet vele sütni, ezt érezni és látni fogjátok, ha már rutinosabbak lesztek. Nagyon fontos a hozzáadott víz és a lakás hőmérséklete. Legjobban 25-28 fokon érzi jól magát a kovász, ha ez nem adott a lakásban, akkor tegyetek egy üveg meleg vizet mellé, és tegyétek be szigetelt helyre a mikróba vagy a sütőbe, persze kikapcsolt állapotban. Erre főképp ősszel és télen van szükség, mikor hűvösebb van. Semmiképp ne tegyétek a kovászt radiátorra, se kályhára, mert túl meleg sem lesz jó. Fontos az egyenletes 25-28 fok hőmérséklet biztosítása. A víz minősége és hőmérséklete is nagyon fontos, ha túl klóros a csapvizetek, az nem lesz jó a kovásznak. Legegyszerűbb beszerezni egy vízszűrő kancsót, én alapból mindenhez szűrt vizet használok, és ezt is isszuk itthon. Ha meleg vizet használtok etetésnél, savanykásabb lesz a kovász, mert az ecetsav baktériumok a melegebb vizet szeretik. Forrót nem szabad, inkább langyosat, körülbelül 25-28 fokosat. Ezzel meg is gyorsíthatjuk kicsit az érési folyamatokat. Ha hidegebb vizet használtok etetésnél, azt az élesztőgomba szereti jobban, és így lassíthatjátok az érési folyamatokat. Lisztből valószínűleg a legnagyobb sikerélményetek akkor lesz, ha teljes kiörlésű rozslisztet használtok, mert a malmi feldolgozás során a magvak felületén több baktérium marad, így valószínűleg hamarabb beindulnak az erjedési folyamatok. Én fele-fele arányban keverem fehér liszttel, abból is BL80 kenyérliszttel vagy királybúza 100-as lisztet szoktam használni. Ne sterilizáljátok az üveget, és ne hagyjátok mosószeresen, mert ez árthat a kovásznak. Ha mosogatógépben mossátok az üveget, ajánlott utána csapvízzel átöblíteni. Etetések előtt én mindig átöblítem a tiszta üveget meleg vízzel. Ha megerősödött a kovászatok, mindig új tiszta üveget használjatok az etetéseknél. Fontos mindig figyelni és etetni a kovászt, ne felejtsétek el, és nem szabad lustának lenni sem, különben nem lesz szép a kovászos kenyeretek. Mi az az aktív kovász? Aktív kovásznak hívjuk a frissen megetetett kovászt, amit a tészta kelesztésére használunk. Itt el kell találni, hogy a kovászatok mikor van a csúcspontján, és ha akkor dagasztátok be, a végeredménynek is jónak kell lennie. Ha minimum megduplázta vagy triplázta magát, tele van bubikkal, és még nincs erős savanyú ecetes szaga, és még nem esett vissza, akkor jó. Én körülbelül a dagasztás előtt 4-6 órával szoktam felszaporítani a kovászomat, ez is hőmérséklettől és évszaktól is függ. Mikor kell etetni a kovászt? A kovász érési ideje változó, figyelni kell, mint mondtam, a körülmények befolyásolják. Felhabzott és ecetes szagú a kovász, akkor éhes. Ha már visszaesett, akkor nagyon éhes, és meg kell etetnünk. Általában napi 1-2 vagy akár 3-szor is, ez mind a körülményektől függ. Segítséggyanánt az üvegre tegyetek egy befőttes gumit megjelölve a kovász szintjét, így könnyen megfigyelhetitek a térfogat növekedését. Frissen etetve mindig teljes illatot kell éreznetek. Ha most kezdtek majd el kovászt nevelni, akkor ha rendesen minden nap etetitek, a kezdettől számítva körülbelül a 8-10. napra fog felerősödni annyira, hogy tudjatok vele sütni. Hamarosan hozok magáról a kovásznevelésről is egy külön videót. Etetésnél a kovászhoz képest mindig minimum 2-szer annyi lisztet adjatok. Például én így etetek általában. 50 g kovász, 50 g kenyérliszt, 50 g teljes kiörlésű liszt és 100 g víz. Mikor több kovászra van szükségem, értelemszerűen növelem az arányokat. A lényeg, hogy például 50 g kovászhoz sose adjatok 50 g-nál kevesebb lisztet, mert éhes marad. Vízből általában annyit szoktam hozzáadni, amennyi a liszt is, de lehet variálni, hogy keményebbre vagy lágyabbra, folyósabbra eteti az ember. Ha keveset sütök, tarthatjátok a hűtőben is a kovászt, etetés után 1-2 órával várni kell, hogy elinduljanak a folyamatok benne, majd betehetitek a hűtőbe.
Itt csak lelassulnak a folyamatok, de heti egyszer-kétszer biztosan így is etetni kell. Illetve ha sütni akartok vele, ki kell venni a hűtőből sütés előtt 2-3 nappal, és napi 2-szer a tanult módon etetni kell, hogy újra felerősödjön a kovász. A hűtő 6 foknál hidegebb ne legyen, mert ez már nem jó a kovásznak. Ha sokat süt az ember, nem érdemes betenni a hűtőbe, így jobb naponta többször etetni, ahogy a kovász igényli, így biztosan erős marad a kovászod. Lehet tartósítani is a kovászt úgy, hogy kiszárítjátok. Egy sütőpapírra vékonyan elkenitek az aktív kovászt, és félreteszitek száraz meleg helyre száradni, én a hűtő fölötti szekrénybe szoktam. Ha keményre szárad, széttördelitek apróbb darabokra, vagy le is lehet porítani, úgy könnyebb tárolni. Ha fel akarjátok éleszteni, kimértek egy adagot belőle, és ugyanannyi szűrt vízzel felöntitek, összekeveritek, és vártok, hogy elinduljanak újra a folyamatok benne. 2 napig etessétek, frissítsétek, és ha minden jól megy, utána lehet már vele sütni. Én a kovászos, édes péksütik készítése előtti napokban a kovászomat etetéskor víz helyett házi tejjel szoktam etetni, illetve cukrot is szoktam hozzáadni, így egy teljes, édes kovászt kapunk, ami nekem jobban bejött az édes péksütiknél, de ez csak egy tipp, ha jól etetitek, rendesen simán sem lesz savanyú, és nem lesz érezhető a péksütikben sem. Ha etetésnél kiderül, hogy elfogyott a lisztetek, amit addig használtatok, semmi gond, pár nap alatt nyugodtan át lehet etetni a kovászt. Szépen átszokik, de azért ezt ne sűrűen alkalmazzátok, hosszú távon próbáljátok ugyanazzal a liszttel etetni. Ha rendesen gondoskodtok a kovászatokról, míg éltek, élni fog ő is, nincs úgymond lejárati ideje. Nemrég kaptam Szabi a Pék 107 éves kovászából, így a saját kovászom mellett őt is gondozom, illetve szárítottam is ki a biztonság kedvéért, hogy mindenképpen legyen tartalékba is. Az etetéseknél megmaradt kovászt nem kell kidobni, készíthettek belőle sok mindent, pár kovászmentő recept videón van már fent, de tenni is fogok még fel a csatornámra. Ha ajándékozni szeretnétek valakinek a kovászatokból, mindenképpen etessétek meg, mielőtt odaadjátok, és lássátok el a megfelelő instrukciókkal. Remélem sikerült átadnom pár hasznos tanácsot, ne veljetek kovászt, mert megéri. A friss házi kovászos kenyérnél nincs finomabb, egy kis időbefektetés kell csak hozzá, és türelem. Mióta kovásszal készítek mindent itthon, azóta egyáltalán nem puffadunk, érezni, hogy sokkal jobb a gyomrunknak. Biológiailag sem akarok belemenni a jótékony hatásaiba, mert nem vagyok orvos, de ajánlom figyelmetekbe Vanessa Kimball Kovásziskola című könyvét. A könyvben tényleg mindenre választ kap az ember, az alapoktól, a búzától kezdve részletezi a kémiai, fizikai, biológiai folyamatokat a kovászban és az emberi testben is, és vannak benne szuper receptek. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, ha tetszett, iratkozzatok fel a csatornámra, és nyomjatok rá a kis csengő ikonra is, hogy értesüljetek a következő videókról. Hamarosan jön külön videó a kovásznevelésről is. A kovász legyen veletek!